Szia! Én vagyok a kis adventi motivációs manó, és ma azért jöttem, hogy egy kis fényt gyújtsak a szívedben. Mert az advent nem csupán a csillogó fények, a mézes kalács illata és a készülődés időszaka, hanem egy csöndes, meleg pillanat, amikor megállunk, veszünk egy mély levegőt, és emlékeztetjük magunkat arra, hogy milyen jó is élni, szeretni és hinni a csodákban. Képzeld csak el, ahogy a tél egyre hidegebb lesz, bent a szívedben mégis egyre nő a meleg. Ahogy kint a sötétség hosszabban marad, te magad egyre több kis fényt gyújtasz, nem csak a lakásban, hanem belül magadban is. Mert minden egyes gyertya, amit meggyújtunk, valami jót is felébreszt bennünk. Az első gyertya a remény, hogy bármi is történik, mindig van tovább. A második a szeretet, ami összeköt bennünket akkor is, amikor éppen nem ugyanarra gondolunk. A harmadik az öröm, mert igenis szabad nevetni, játszani és bolondozni, még felnőttként is. És a negyedik a béke. Ez a finom, simogató érzés, amikor minden a helyére kerül. Tudtátok, hogy minden mosolyotok egy apró csillag az égen? És minden ölelés, amit adtok, egy kicsi varázslat, ami melegíti anyu és apu szívét. Igen, ti vagytok a családi igaz kis csodatevői. Talán néha fáradtak vagytok, talán néha sok minden nyomja a vállatokat, de hadd suggjak valamit, nagyon jól csináljátok, többet adtok, mint gondolnátok, és sokkal több szeretet vesz körül benneteket, mint azt néha érezni tudnátok. A gyerekeitek csillogó szeme mindennél hangosabban mondja, köszönöm. Most vegyünk egy mély levegőt, és lassan engedjük ki. Érzed, ahogy minden feszültség oldódik, minden teher könnyebb lesz, mint amikor hópelyhek hullanak a tenyeredbe. Mindegyik más, mégis mindegyik gyönyörű. És most figyelj, jön a manó üzenet, ebben az adventben hagyd, hogy megérkezzen hozzád a csoda, a kicsi örömök, a pillanatnyi boldogságok, a halk nevetések, mert ezekből születnek a legszebb emlékek. A mai napon adj magadnak egy percre szeretetet, egy percre türelmet, egy percre békét, és ha lehet, adj valami apró jóságot másnak is, egy mosolyt, egy kedves szót, egy ölelést, mert minden jóság visszatér, és megsokszorozódik. Ahogy közeledünk a karácsonyhoz, nap mint nap érezni fogod, hogy könnyebb szeretni, könnyebb nevetni, könnyebb hinni. És tudd, hogy nem kell tökéletesnek lenned. Az ünnep nem a tökéletességről szól, hanem arról, hogy együtt vagyunk, egymásra figyelünk, és megéljük, hogy jó emberek között lenni. Most pedig kívánok neked egy meleg, fényes, mosolygós adventi napot. Legyen tele csodával, játékossággal, békével és olyan szeretettel, amit tényleg át lehet adni. Én pedig, a te kis motivációs manód, itt leszek, valahol a szíved sarkában, és mindig segítek egy kicsit fényesebben ragyogni. Boldog szeretetteljes adventet kívánok!